Üdv mindenkinek, szeretettel köszöntelek, én Kálmán Tamás vagyok az Angol Nyelvleckék YouTube csatornáról, és ebben a mai videóban arról lesz szó, hogy hogyan tanuljon együtt az egész család angolul. Nos, én nagyon gyakran hallom azt az érvet a diákjaimtól, hogy azért nem tudnak többet foglalkozni az angol nyelvvel, mert az este vagy a hétvége az a családé. És én azt látom, hogy ez egyrészt teljesen érthető, hogy szeretnél a családoddal minél több időt eltölteni, de én azt láttam, hogy sokan még ma is úgy gondolják, hogy angolt tanulni csak úgy lehet, hogy el kell vonulni egy zárt szobába, egy angol tankönyvvel, és ott egyedül a magányban lehet angolozni. Tehát választani kell, hogy angolozás vagy család. Úgyhogy én ebben a videóban szeretném megmutatni, hogy ez nem igaz. Létezik angolozás és család, tehát szeretnék megmutatni néhány olyan játékos tevékenységet, amit együtt tudtok csinálni közösen a család minden tagjával, és közben még angolul is tanulhattok. Ha téged érdekel ez a téma, vagyis az önálló angol nyelvtanulás, akkor iratkozz fel erre a YouTube csatornára. Tudod, én azért vagyok itt, hogy minden magyar ember jobban tudjon angolul, és hogyha szeretnéd egyszer és mindenkorra megérteni az angol nyelvtant, akkor lent a videó leírásában nézz rá arra a tréningre, amit ezzel kapcsolatban készítettem. És akkor nézzük a mai témánkat, vagyis hogy hogyan tanuljon együtt az egész család angolul. Nos, kezdjük a hogyannal, tehát hogyan tanuljatok. Talán már hallottad az angolban a movie night vagy a game night kifejezéseket. Ez tulajdonképpen azt jelenti, hogy egy pénteken vagy egy szombat estén összeül az egész család a kanapé elé, és együtt megnéznek közösen egy filmet, vagy éppen egy társasjátékot játszanak együtt. Úgyhogy én azt javaslom neked, hogy te is alakíts ki a családoddal egy ilyen movie night vagy egy game night programot. Tehát döntsétek el, hogy minden péntek este vagy minden második péntek este összejöttök és megnéztek közösen egy angol nyelvű filmet. Tehát, hogy az az este egy közösségi program lesz, de azt a közösségi programot angol nyelven fogjátok csinálni. Oktatási szempontból, vagy tanulási szempontból ez tulajdonképpen egy group activity, vagyis egy csoportos gyakorlat, csak ugye az a nagy különbség, és az a fő különbség, hogy nem vadidegen emberekkel csinálod egy nyelviskolában, hanem a szeretteiddel csinálod otthon lényegében. Nos, nézzük a következő lépést, vagyis hogy miből tanuljatok együtt. 1. Angol filmek. Igen, ugye ez a klasszikus movie night. Sok videót készítettem már abban a témában, hogy hogyan tanulj angolul filmekből. Fönt, ha kártyára klikkelsz, akkor látni is fogod ezt az összeállítást. Tehát egyszerűen nincs más dolgotok, mint kiválasztani egy olyan filmet vagy sorozatot, ami minden családtagodat érdekli. Együtt közösen megnézitek, és utána elbeszélgettek az adott filmről vagy sorozatról angolul. Jó? Tehát nem magyarul, hanem az angol nyelvű film után angol nyelven beszélgettek róla a családtagjaitokkal. Ha vita van abból, hogy milyen filmet vagy sorozatot nézzetek, akkor van egy nagyon egyszerű javaslatom erre is. Állapodjatok meg abban, hogy minden héten más valaki fog filmet választani. Tehát egy vetésforgó szerűen minden pénteken este valamelyik más családtag választ egy filmet, és azt nézitek meg közösen. Tehát ez egy nagyon demokratikus elv arra, hogy elkerüljétek a választásból adódó vitákat. Második számú javaslat. Határozzatok meg közös nyelvi célokat. Nagyon-nagyon motiváló lehet, ha például nem teljesen egyedül kell szavakat tanulnod, hanem kialakítasz egy tanulócsoportot lényegében a családtagjaidból. Döntsétek el például, hogy minden héten megtanultok 20 új angol kifejezést, tehát 20 új angol szót,
és a hét folyamán egyszerűen nincs más dolgotok, mint mondatokat alkottok ezzel a 20 angol szóval. Majd péntek este összeültök, és mindenki felolvassa a többieknek a saját mondatait. Ez egy nagyon jó kis, kellemes családi program lehet, és közben ugye angoloztok, tehát az angol nyelvvel is foglalkoztok. Nagyon fontos, hogy ezeket a célokat közösen határozzátok meg, tehát lehet, hogy az egyik családtag még egy kicsit lassabban tanul, a másik már viszont szárnyala, tehát egyik se érezze azt, hogy ki van hagyva ebből a tevékenységből, és a célok pedig legyenek reálisak, jó? Tehát ne akarjatok egy héten 100 új angol szót megtanulni, mert nem lesz ennek semmi értelme, és nagyon könnyen elveszíthetitek a lelkesedést. Harmadik számú javaslat, Barkóba angolul, vagy 20 questions. Biztosan ismered te is a Barkóba játékot, de most van ennek egy angol megfelelője, amit 20 questions-nek, azaz 20 kérdésnek hívnak. Mit kell itt csinálni? Ez ugye egy ilyen nagyon klasszikus game night játék vagy feladat, semmi más nem kell hozzá, mint ti, tehát te és a családtagjaid, egyikőtök gondol valamire, a többiek pedig eldöntendő kérdéseket tesznek fel ezzel kapcsolatban. Tehát yes-no questions, eldöntendő kérdéseket tesznek fel, amire igennel vagy nemmel lehet válaszolni. Azért, hogy megint mindannyian jól érezzétek magatokat, és ne legyenek olyan szavak ebben a játékban, amit néhány családtagot nem ismer, ezért eldönthetitek például, hogy a már közösen átbeszélt és a közösen átnézett szavakat, például a zöldségeket, vagy ha ruhák témakört már átnéztétek, akkor csak ezekből a témakörökből lehet szót választani, vagy fogalmat választani erre az angol nyelvű Barkóba játékra. És a negyedik számú javaslat tulajdonképpen a legmerészebb. Ennek az a lényege, hogy tulajdonképpen minden családi program, tehát minden közös családi program átalakítható egy angol órává. Mire gondolok itt? Biztos nagyon sokféle tevékenységet végeztek közösen, bevásárlás, kirándulás, elmentek a vidámparkba, vagy elutaztok például vidéki rokonokhoz. És minden ilyen tevékenység könnyedén lehet egy angol óra is egyben. Például elmegy a család az állatkertbe, és előtte felkészültök azoknak az állatoknak az angol neveiből, amit majd látni fogtok az állatkertben. Majd ott ugye hangosan vagy egymásnak elmondhatjátok az állatok neveit. Vagy például, hogyha a család egy hosszabb vidéki útra megy kocsival, akkor kinevezhettek valakit szótárfelelősnek. Ehhez a tevékenységhez kell tulajdonképpen egy okos telefon és a Google Translator, tehát a Google fordító. Az illetőnek pedig nincs más dolga, mint kikeresi azokat a szavakat, amiket éppen láttok, tehát mező, domb, hegy, stb. Kikeresi a szótárból ezeket a szavakat, ha ez a többiek számára ismeretlen, és nem tudjátok ezeket a szavakat angolul, és aztán a hangszóró ikonra kattintva meghallgatjátok a szó helyes kiejtését, majd pedig mindannyian hangosan elmondjátok ezt az új angol szót. Nos, a videó végén én szeretném megköszönni a figyelmet, remélem, hogy találsz majd vagy találtál olyan programot, ami számodra érdekes, és közösen tudod művelni a családtagjaiddal. Kérlek, hogy oszd meg ezt a videót barátaiddal és ismerőseiddel, hogy ők is tudjanak belőle profitálni. Még egyszer köszönöm a figyelmet, viszlát legközelebb!